Michael, és velem van Patrik és Dávid. Sziasztok. Sziasztok. Miért beszélsz ilyen hangon? Nem tudom. Ó, menj már be! Hülye tyúk, meglőtted a lovamat. Majdnem bent volt. Jó, sokaságban volt, nem mindegy. Bement, de kijött 3 tyúk. Nem baj. Protestálnak a tyúkok. Inkább a ló, mint a tyúk. Ó, tudod. Most párosítottam a teheneimet. Azt mondom, a ló át tudja ugrani a körén is, ugye? Nem. Vagy de át tudja. Annyira most át fogja ugrani, hogy... Nem hiszem. Remélem. Milyen is kezdjük most hozzá? Ja, igen, az ablak volt. Wow, ez elég fura lesz így. Mindegy. Meg is sötétedik. Mhm. Én most szedem le a búzámat. Olyan bizarr lesz ez a ház. Nem el fogom szokni. De még gondolom, én mostam. Csinálom a helyeket az ablakoknak, pedig nincs is ablakom. Még hamilyakom sincs. Na, lefeküdtök. Várjál. Creeper! Hamar, feküdjetek le! Hamar! Én az ágyban vagyok. Rich után várok. Ban. Perbantabb. Magamat akarok kibanolni majdnem. Hát kibanoltátok. Na, bírszak már valamelyik kötött? Most megyek alul. Na, végre. Megint kimegyek a teraszra, ha nem igaz. Hamarabb berendeztem a pincémet, mint az egész házamon. Elég bizarr. Mi? Itt az ablakjaim, a bejáratnál. Ettem. Sárgarina. Jó, itt vagyok. Úristen, mennyi magunk van. Mi a... Suga. És elfelejtettem, hogy földet vagyok. Ki tud adni kölcsön, mondják ott? Ablakot? Tessék? Mi a... Ki tud adni ablakot? Várjál, Jó. megmondom, mennyi van. 8 darab van. És hamjákod. Homokod? Az nincs egyáltalán. Van már itt a közelebbi hamjákhoz, nem fogom már közelebb fix, amiken lakok. Na. De a zombik nem kell... Majd a skeletonok azok nem kellene égjenek? De, De ha fallott, Hát ja, az enyém egy fa alatt van is lő rám. öld meg! Ki kapott egy tapofájára? Meg valamit kint. Egy ütés és... Oh! Mi volt? Nem, Oké, kint most ütöm a skeletont. Hol vagy? Jó, és nem akarsz dobni. Én itt próbálom letaposni a... Ha? szokják. Mire? Nem máshol olvasom. És ugyanide csinálom, de szebb. Én se kellene cserélni, nincs elég helyem. Többérhez is. Igen, és nekem le kell ültessük majdnem 5 stack van. Mire?
farmon keresel. Automata. Jó, de 5 stack. Na, taposodjál már le. Aha. Aha. Ugrálok rajta és nem akar átlatni. Disznó. Ez biztos alacsony. Mi? Nem hallottatok a futót? Ja, nem most hallom. De nem, de az előbb dolgot. Creeper. Ez egy creeper. Nem ellapáttal. Na, kell végül ez a 8 darab üveg? Jó, azt hittem, ha összet fogok törni. Nem, most szedtem homokot. Van egy stack is 6 darabom. Annyi szedtem. Van ajtóm, van falam, van tetőm, de nincs ablakom. Tiszta jogos az egész falam. Nekem mindenem van. Megyek fát vágni az erdő közepére. Van, jogrok. Mi volt ez? A busz. Ilyenkor? Aha. De annyira felhangolsz, hogy Patrik a 9-en lakkol. Nem, mert nincs nyitva az ablak, mert nem gyúrok. Hát jó, hogy tedd, de akkor is. Hát én is azon csodálkozok. Csodálkozatot, nyugodtan. Mag. Hallod? Patrik kell alma. Nem kell most ma. Pont az első levélből, amiből gyűjtöttem, egy alma esett. És amúgy, ha 2 lovat párosítasz, azt tud, csak almával tudod? Aha, Legalábbis ha lehet almával. nem lehet. Lecsesztjük. Nem Én kap. azt értem, hogy mit csinálsz te. Mi csesztjük. Tyukocska. Azot találod? Nem tudom. Eljöttem az erdő közepére, azot találod. Persze szépé. Kész. Jó, azot találtam. Kicsit másképp. Nyitd itt a halak, és most szóltok ide le. Gyere. Gyere ide. Gyere ide. Gyere nyugodtan. Gyere, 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 gyere. Úgy most esett valami kikapan. Kőkolom. Hogy ne legyen. Nagyon sok botom van. Van 3 botom, de már nem egyáltalán van. Ami nálam van, amit most szedtem. Tudok kell. Ah. Csuda. Nem látod? Van a kezembe. De Patrik, én nem látlak. Nem te. Ez a bárány. De valaki üt valamivel. Zombi. Ebbe. Itt kintről lőttek?
Ugye. Kell disznó meg tehén. Mire kell mindent? Hogy legyen. Ha már csenyésztesz, ne, akkor mire kell még? Nem lehet tudni sorsa. A disznó jó kajára, és a tehén jó kajára és bőrre. Nem csak a végül mire kell mind a kettőt. Hogy legyen? Na. Nekem nem kell csak tekét. Tudom, mind a kettő ugyanazt nyered, majdnem. Legén báránk megütöttem a tojásról. Nem van a féle tojásra. Tessék. A Minecrafti tojással. Amit kaptad tyúkoktól. Hát gondoltam. Hát csak újra högtél. Nem, hogy megütötted egy tojást. Nem. Gyere! Gyere disznó! Ugrolj le! Ne legyél hülye! Ugrolj le! Na! Ügyes és bámul! Amikor kell, hogy leugrodjon, nem ugrik le. De amikor nem kell, hogy leugrodjon, akkor leugrik. Emelj már le! Gyere! Úszál! Erre gyere! Gyere, mert nem bántok, csak egy kicsit. Gyere, mert nem bántok, csak egy kicsit. Na, ha felhúzok, akkor bántok. Ha nem, akkor nem. Hát gyere már! Felhúzol? Kapsz. Kapsz, nem tudom én, de kapsz. Úgy, ügyes. Nézzem meg. Gyere már be! Hát gyere már! Úgy, gyere, gyere, gyere! Gyere! Úgy, ügyes. Akár még egy disznó. Vagy két tehén. Végre le sikerült tenni a glass blokkjaimat. Lefekvés, tényleg szépen. Nem. De még nem enged aludni. Mindjárt fog. Még beérek én az ágyhoz fog. Engedd már. Na, most már tudok aludni. Még mindig nem mentem az ágyhoz. Csak most. Na, de most már tudok aludni, úgyhogy gyere már egyszer. Kint van az ágyam. Oké. Au. Csaltam két a üveggel. Tessék. Maradtam két üveggel. Wow. Élni fogom tenni. Most már az sem lesz. Isten. Oda van, mert még kell még üveg. Én nem elég. Miért nem csináltad te is? Olyan vészegen. És most mondom, mi? Aha. Amit nem tudod, hogy létezik. De csak mi az én, amikor építek egy házat, azon gondolok rá. Arra gondolok, hogy legyen meg a ház egyenlőre. Most szólsz, nehogy hamarabb. De Ricsi ilyen te? Ha, én honnan tudjam?
Elkaptam. Te, hogy csinálok olyan furnace-et? Tessék? Hogy csinálok olyan furnace-et? Ugyanúgy, mint a chestet, csak kőből. És a chestet hogy csinálom? Hát na, Mindenfele betődő, csak középen nem. na, egy kő nincs. Megöltem egy ternető lapát. Almár csak te tudsz. Megyek fát szedni, megint. Nyugodtan. Jó, de még volt ez a víz. Itt van a két fa, de mégis kiszedek két fát. Aj. Volt itt nálad a hányat rész? Nem tudom, harmadik. Te is csak a furnace-szel csinálok ablakot, nem? Fiú, Tessék, a furnace-szel csinálok ablakot, nem? menjen bele, teszel alóra szenet, és fölülre meg homokot. Nem fog sikerülni, én gondoltam, nem mindegy. Vagy te tudod, hogy gondoltam. Azt már csak én tudom igaz. Nem se volt sikerült. Mondtam. Én vas szedben, mit tudom mondani. Mindjárt rám fogsz találni. Nem, én itt csinálom a kertjének. Miért is szerint meddig ki is fel az üveg, addig is sziasztok. Már idegesít annyi üvegkel kisüljön. Nekem fix 3 darab fa kellett. Na, miért jövök? Megfogom azt. Au. Jól, mert csúnyán szólt ez. Elvertem a lábamat a székbe. De mindig bevesz valamit, akkor viszont. No. Húsizom rázom van. Hoppá, leesett a mikrofon. Mi van? Leesett a mikrofon. Hogy sikerült? Az asztalról. Hogy sikerült? Lecsúszott. Halk vagy amúgy. Mondom, lecsúszott. Hallottam, de halk vagy. Jó. Akkor is halk vagy. Most nem mondtam semmit. Nem, most is halk vagy. Jó, akkor majd nem lesz. Akkor ne is legyél, na. Jó, na. Jó, na. Na jó. Jó, na. Jó van, na. Elmondtam. És van nálam fomratok. Ricsi, te honnan szedtél homokot? Én a vízből szedtem. Én is onnan. Itt tócsam előtt. Ajá. Hoppá. Itt is van egy bánya. Mindenféle bányát találok. Egy föld alatti bánya, amiben van víz és vas. Egészségedre. Egészségedre. Napokon is lehet. Rámozog a fát. Lévi, jól csinálod. Úgy tűzhetett, öcsém, hogy az utolsó ember a világról. Az hogy lehet? Hogy úgy tüsszenteni. Hát nem tudom, mert nem mondtad. Hát,
Ricsi fajta logika. Ja. Ne tevődj vele. Annyi logikája van neki, nem értem mindegyiket. A tudósok még most is dolgoznak rajta, hogy megértsék. Ismerik őket. Ugye lehet ismerni. Ki tudja? Lehet igen, lehet nem. Ahol nem igazáljátok. Csak ráhúzzák a frászt. Ez is egy busz volt, garantálom. Azok szoktak úgy kiabálni, mint a nem normálisok. A diszperált taxisok is. A diszperáltak. Azért felmondom. Reméltem is. Milyen sötétedik? Na jó van, még van addig egy csomó. Ha megyünk, 5 perc körülbelül. nem keresek. Ez fog zárni meg a szerver. Tudom. Utána megyünk autóbúzni. Ha? Letöltötted, nem? Nem. Tudod, hogy igen. Azt mondom, hogy nem. Jó, amikor én kérdeztelek. Ahhoz is azt mondom, hogy nem. Még nem töltöttem le. Akkor indítsd újra a szarot. Velem Dirt 3-ozni, nem tudom miért. Nem, nekem nincs. Majd lesz, mikor elkezdjük a sorozatot. Főleg de cruise-ni. Ja, az nekem is van. De azt meg kell azt venni. Tudom. De ti megveszitek amúgy? Lehet. Hogy ő lát. Jó voltak azok a napok, amelyekben voltak, meg volt még a beta változat. 3 napig. Alak. Ma hallom a zombikat, meg a skeletonokat. Nem tudok aludni, csak éjjel lehet aludni. Én se tudok aludni. Meg is értem, betöltöm avval. Meghalok, Ilyen- hogyha lássuk most. Egy perc a szerverből, és meg leosztuk. Lefekszek. Na, hát kösz, hogy itt voltatok ebbe a videóból, és találkozunk a következőben. Addig is. Sziasztok! Sziasztok!